So there's a number of very special dear godbrothers in my life that I derive great inspiration from by their example and by their activities. And Sivarama Raj, probably at the top of the list. Van néhány ilyen Isten testvérem, aki nagyon kedves nekem, és akitől inspirációt és példát merítek, és Sivarama Raj van bizonyára a lista legtetején. We don't get to spend a lot of time together, but we spend significant moments together. Nincs általában túl sok idő, amit együtt tölthetünk, de jelentős pillanatokat töltünk együtt. We took sannyas together. Együtt vettünk szannyászt. It's no small thing, ladies and gentlemen, to renounce this world 100%. Nem kis dolog, hölgyeim és uraim, 100%-ban lemondani erről a világról. And somehow in this sannyas ceremony I looked over and there was this tall Canadian devotee sitting near me, who I knew a little bit about, but not very much, and I was very impressed how straight he was sitting and how sober he was and how he embraced that danda, and I said, yes, I'd like to be like that. És amikor ott volt a szannyás ceremónia, akkor ránéztem erre a magas kanadai baktára, aki ott ült, és nem tudtam túl sokat róla, egy pár szót hallottam csak róla, de láttam, hogy milyen szép egyenesen ül, és milyen meggyőződéssel fogja a dandát a kezében, és akkor gondoltam, hogy én is ilyen akarok lenni. And because we worked, or served, let us say, it's not work, it's service, in the same zone together, we often had each other's association. És mivel ugyanabban a zónában szolgáltunk, megkaptuk gyakran egymás társulását. As you know, Maharaj is very strict in his practice of Krishna consciousness. This has also always been an inspiration. És tudjátok, hogy Maharaj nagyon szigorú a Krishna tudatának a gyakorlásában, ez is nagy inspiráció volt nekem. So as an elder brother and following Prabhupada's instructions, I imbibed even deeper this desire to give up this world once and for all. És mint láttam őt, mint idősebb testvért, hogy hogyan követi Srila Prabhupada utasításait, és ezért még mélyebbre hatolt bennem ez a vágy, hogy teljesen feladjam ezt a világot. One time Prabhupada said, I've been everywhere and I've seen everything. You want my advice? Prabhupada egyszer azt mondta, hogy mindenhol voltam, mindent láttam, akarjátok a tanácsomat hallani? And devotee said, yes, what is your advice? You've been everywhere, you've seen everything. Bakták mondták, persze, mi a tanácsod? Te mindenhol voltál, mindent láttál. Prabhupada said, my advice is take sannyas. Az én tanácsom az, hogy vegyél szannyászt. So I feel that, sannyas is not just a question of, getting the sanction from the GBC, changing the dress and the color. No, it is a question of the heart. And that sense of, that spirit of renunciation, detachment from this world, that's very much embodied in the personality of Sivarama Swami. He's a very strict sannyasi. És ez a szannyász az nem csak azt jelenti, hogy megkapod a GBC engedélyt és megváltoztatod a ruhádat, hanem ennek a szívben kell történni, és Sivarama Raj egy nagyon jó példája annak, hogy valaki milyen meggyőződéssel tud lemondani erről a világról. Sometimes, a sannyasi is he's joyful, but he's also sober. Vidám, de ugyanakkor nagyon józan. One time I said to someone, let's go see Sivarama. She said, no, I'm scared of him. He's so brave. Valakinek mondtam egyszer, menjünk el, találkozunk Sivarama Rajjal, és akkor a bakta azt mondta, hogy nem, én félek tőle, annyira súlyos. That's good. You should come and learn from him how to be sober, how to be brave in this world. És akkor mondtam neki, hogy ez nagyon jó, eljöhetsz, és megtanulhatod tőle, hogy legyél józan és komoly. One time Prabhupada said to one godbrother, the problem with you is you're not afraid of Maya. Prabhupada egyszer mondta az egyik Isten testvéremnek, hogy az a bajod, hogy nem félsz Májától. So that graveness, that detachment, that's a necessary quality. Ez a komolyság, ez az elkülönültség, ez egy lényeges tulajdonság. One time Prabhupada was looking very serious in a photo, and one of his disciples said, Prabhupada, you look so serious. Prabhupada said, no, at that moment I was in great ecstasy. Prabhupada egyszer egy ilyen fényképen nagyon komolyan nézett ki, és egy bakta megkérdezte, hogy Prabhupada milyen szigorú vagy ezen a fotón, és mondta, hogy nem, mert nagy extázisban voltam éppen. And for me, that is the deeper Sivarama Swami. Not that he's just detached. There's so many sadhus in India who are detached, but they're not devotees. És az én számomra ez a mélyebb Sivarama Maharaj. Nem csak, hogy elkülönült, mert sok szádhu van Indiában, aki elkülönült, de nem bakták. The real Sivarama Maharaj is one who's very attached to Srila Prabhupada. And as he said, Prabhupada is attached to Radhesham. Therefore, Sivarama Maharaj is very, very attached to Radhesham. That's the real Sivarama Swami. And that's the person I want to follow. Hanem azért, mert annyira mélyen ragaszkodik Srila Prabhupádhoz, ahogy mondta, hogy Prabhupád ragaszkodik Radheshamhoz, mi ő rajta keresztül ragaszkodunk
rádésjámhoz, és ez a személy, akit én akarok követni. Remember in New York, when I was just initiated, I went to New York and we were going to fly with Prabhupada to London and go on to our services in France. I remember we were in Prabhupada's room darshan and Prabhupada said something that took me a long time to figure out. New Yorkban voltunk, Prabhupádnak a szobájában, darshan volt, mielőtt Londonba készültünk menni, és Prabhupád mondott egy dolgot, amit nagyon hosszú ideig tartott, amíg megértettem. He was sitting there and he said, I'm just praying that some of my disciples will be able to catch the message that I'm trying to give. És Prabhupád ott ült, és azt mondta, hogy csak azért imádkozom, hogy néhány tanítványom megértse azt az üzenetet, amit próbálok átadni. I'm just praying to Krishna that a few of my disciples, some of the men will catch the message that I'm trying to give. Azt mondta, hogy imádkozom Krishnához, hogy néhányan a tanítványunk közül legalább megértsék ezt az üzenetet, amit próbálok átadni. And I've understood that ultimately that message is the message of pure love of God. És megértettem, hogy ez üzenet, ez a tiszta Isten szeretet üzenete. Prabhupada wants us to be valiant preachers and spread Krishna consciousness all over the world, but he also wants us to become pure devotees of the Lord, so that when we chant Hare Krishna, some tear at some point will glide down our eyes. That will give the greatest satisfaction to Srila Prabhupada. Prabhupada azt akarja, hogy bátor prédikátorok legyünk és terjesszük a Krishna tudatot, de ugyanakkor azt is akarja, hogy tiszta bakták legyünk, és amikor énekeljük a Szent Nevet, akkor valamikor egy könycsepp legördüljön a szemünkből. So I think that Sivarama Maharaj, amongst all my godbrothers, displays that so well, that he's a very determined preacher, and he knows the highest goal of Paramgati, love of God. He's well on the path of achieving it, I would say, in this lifetime, although he'll be very shy to hear something. És én ebben is Sivarama Maharajot egy jó példának látom, hogy nagyon bátor, lelkes prédikátor, de ugyanakkor tudja, hogy mi az az Isten szeretet, és azt mondanám, már nem akarom zavarba hozni, hogy nagyon előre haladott úton van ahhoz, hogy ezt elérje még ebben az életében.